ez nagyon izgalmas, az előbb orosz katonai rendőrség egységeit láttuk, és itt turistáskodnak az orosz katonák. Ez itt Malula városa. Malula annyit jelent, hogy bejárat, és ez egy keresztény többségű város, illetve falu. Még mindig vannak szuniták is, láttunk szétlőtt mecsetet, az Al-Nusra front volt itt, és elég nagy pusztítást rendezett a polgárháború. És ahogy jöttünk ki Damaszkuszból, ott is az út mentén végig romokat láttunk. Ez volt a frontvonal a szír kormányhadsereg, kormányerők és a szabad szíriai hadsereg nevű ellenzéki haderő között. Katonai rendőrség és katonai turizmus. Ott van a Szent Szűz szobra, ott pedig fönt egy hajdani hotelnek a romjai, és az Al-Nusra ott szállásolta el a vezetőit, úgyhogy amikor jött a kormányhadsereg, akkor innen lőttek abba az irányba, ennek a nyomait látjuk ott. Ott pedig szír és orosz zászló az erkélyen. Ez itt a Szent Tekla kolostor. Szent Tekla Szent Pál követője volt, és keresztény üldözésnek volt kitéve, és elvileg ide van eltemetve. Ott van, mindjárt megnézzük a sírját. Ezek itt az orosz kormány adományai. Szóval itt a háborús pusztítás után mindent újjáépítettek. Itt látszik az arab szám 2022, 8. hó 28. Szóval ez itt Szent Tekla sírja, és a legenda szerint itt élt ebben a barlangban, és itt is halt meg, és ugye oda van eltemetve. Ez pedig egy szent forrás, ami a hegyből fakad. Nem szabad kézzel belenyúlni, kezet mosni, meg ilyesmi, hanem ezzel a kis pohárral lehet megkóstolni. Illetve nem a megkóstolás a lényege nyilván. Na hát most mindenképpen sok szerencsében lesz részem. Szóval a legenda szerint itt élt Szent Tekla ezen a helyen, remek kilátással arra a hegyre. Érdekesek, hogy a kedves idős hölgy, aki bent Szent Tekla sírjának az őrzője, őt magát is Teklának hívják, és nagyon kedvesen adott egy ilyen karszalagot, ezt a feketét, meg a fehéret is igazából, és mondta, hogy imádkozni fog érettünk most a következő órákban, úgyhogy nagyon kedves gesztus. Az iszlámban tilos az emberábrázolás, úgyhogy amikor az Al-Nusra front itt járt 2013-ban, akkor lekaparták a Szent Szűz és a kis Jézus arcát. Ezek pedig boros üvegek ott fent. Szent György legyőzi a sárkányt a boros üvegen. Az előbb beszéltem egy orosz katonával az egyik boltban, nem olyan nagyon behatóan. Mondta, hogy igen, itt szolgál Szíriában, mondjuk ezt kitaláltam, és kérdeztem, hogy honnan jött. Erre megkérdezte, hogy mert honnan van. Újat Kúda, és mondta, hogy hát Szíriában vagy Oroszországban. Hát mondom, Oroszországban. És mondta, hogy Arhangelszkből van itt.
és ők is kirándulnak, exkurziát csinálnak. Most itt és éppen szuvenírt válogatott a boltban, meg kávézott. Meg szemetes is van. Szóval ez az egykori Zafir Hotel fönt a város fölött tornyosul, és hát megnézzük. Ez elég szomorú, itt jöttek be a menőautók, és megyünk a szállodába. Itt a recepció. ...2010 német turisták. Itt meg egy régi brossúra is van a szállodáról, így nézett ki. Kicsit olyan, mint Veszprém. Tehát nem teljesen. Vörös. And this one, sorry? It's like vodka. What is this? Arak. Okay. Most megkóstolom ezt. Hú, nagyon édes. Folytassuk, ha már elkezdtük ezt. Afamia nevű szírsör, Beer of Syria. És csodás módon már belekerült a poharamba. Nagyon hideg. Finom. Ilyen sör jellegű sör. Úgyhogy most belassítjuk magunkat, rá pedig egy kávé. What can go wrong? Malula még arról is híres, hogy ez az a hely még Szíriában, ahol nyugati arámi nyelven beszélnek a helyiek, legalábbis egy részük. Egyébként ez egyre csökken, mert az arab azért átveszi a vezető szerepet. És ez a nyugat-arámi dialektus, ez a nyugat-arámi nyelv az, amelyen a kutatók szerint maga Jézus is beszélt. Most talán meg tudjuk hallgatni, hogy ez milyen. أبليح لحمح أخل يومح غفر ليح احتيوتح اخمن أنا مغفري انتي مخت عمينح ولا تشعبرني حتى غربتها بيس حسناح مشيدا آمين. أعطنا خبزنا كفاف يومنا
واغفر لنا خطايانا كما نحن نغفر لمن أساء إلينا، ولا تدخلنا في التجارب لكن نجنا من الشرير. آمين. Szóval az előbb itt a mi atyánkat hallottuk arámi nyelven, ahogy Jézus is elmondta annak idején, és utána pedig arabul összehasonlításképpen. Ugye mind a kettő szemita nyelv, nagyon közel állnak egymáshoz, egyébként éppen ezért fenyegeti a kihalás az arámi nyelvet is, mert annyira közel van, és hát a fiatalok egyre inkább arabul beszélnek. Azt hiszem Malulát megnéztük nagyjából, és most pedig elindulunk északra, aztán kicsit nyugatra. Egy nagyjából 2,5 órás út után vár ránk Crac des Chevaliers, az egyik legjelentősebb és legjobb állapotban megmaradt keresztes vár.